Kedves elsősök, mostantól kezdve iskolánk diákjaivá váltok, és hogy emlékezetesen maradjon számotokra ez a pillanat, jelképesen befogadunk titeket. 12-es diákjaink az iskola nyakkendőjét akasztják nyakatokba, ezáltal berdés diákokká váltok. Így járnak azok, akik nem tudnak nyakkendőt kötni. Megkérem 12-eseinket, hogy az elsőseink kezét továbbra se engedjék el, és vigyék vissza a számukra kijelölt helyre. Tanár urat követve. Az idei évben 5. osztályosaink nem fognak új nyakkendőt kapni, tekintettel arra, hogy megőrizték régi nyakkendőjüket. Számukra az újdonság az, hogy mostantól kezdődően már ők is a nagyok közé tartozva Csiszér-Rajti Tibor Sándor osztálynevelő úr vezetésével a fenti épületbe fognak járni, itt fognak tanulni, sok sikert kívánunk nektek, érezzétek itthon magatokat az új épületben is. Zárójelben annyit jegyzek meg, hogy itt azért a labdával a folyósón nagyon vigyázni kell. A sikeres felvételit követően az idei tanévben a 9. A osztályunk a teológia intenzív angol osztály, valamint a 9. B osztályunk a természettudományok osztályba 25, illetve 30 diák nyert felvételt. Először olvasnám a 9. A osztályos diákok névsorát. Árus Beatrix, Bács Barbara, Boros Tamara, Csifó Csenge Henrietta, Demeter Emilia, Dénes Boton Csaba, Dobos Beáta Kincső, Elekes László Károly, Erdő Zsófia, Fazakas Norbert, Karda Anna Mária, Máté Nóra, Máté Nándor Zoltán, Máté Barbara, Máté Lilla Bernadett, Huszka Henrietta, Nagy János Hunor, Pál Timea Gabriella, Sófalvi Szilárd Levente, Szász Bernadett, Szentpáli Zsolt, Szombatfalvi Etelka, Varga Zsolt, Varró Boglárka, Táncos Klementina Sarolta. Kilencedik B-osztályos tanulóink Andrássy István, Barabás Júlia Margaréta, Bálint Barna, Benke Anna Mária, Béres Mózes, Cimbor Szilárd István, Csíki Júlia, Dajka Norbert, Fodor Beatrix, Gáspár Attila Norbert, Hegyi Levente, I. és Andrea, Kálmán Timea, Kibédi Irén, Kovács Csaba, Lőrinc Hajnal, Lőrinci Anna Mária Melinda, Márton Erika, Mecseneró Brigitta, Molnár Edith Szilvia, Nagy Levente, Pál Norbert, Szabó Imola, Szentpáli Szerénke, Szén Zsófia, Szilágy Lehel Sándor, Szőcs Gabriella, Tamási Áron, Vas Klementina, Zsigmond Norbert.
Úgy a teológia intenzív angol osztály diákjainak, valamint osztálynevelőjének, Lakatos Sándor lelkész vallástanár úrnak, mint a természettudományok osztály diákjainak és Farkas Ágnes osztálynevelőnek sikeres tanévkezdést kívánok, érezzétek jól, és itthon maradatokat az iskolában, és fogadjátok szeretettel a nyakkendőket. Köszönöm szépen, helyre mehettek. A 2011-2012-es tanévben iskolánk tanári kara nagyjából ugyanazon összetételben kezdi meg a munkát, mint a tavalyi esztendőben. Minden kedves vakációról, illetve számos táborból, különböző projektekből visszaérkező kollégáinknak sok erőt, kitartást, türelmet és jó munkakedvet kívánunk. És most tisztelettel felkérem Fekete Erika angol szakost, valamint Pál Izabella román szakos tanárnőt, hogy ide a zászló elé kivonulva fogadják szeretettel Varró Margit igazgatónőtől iskolánk nyakkendőjét. Tisztelettel felkérem Lakatos Sándor lelkész vallástanár urat a tanévnyitó ünnepély megáldására, majd ezt követően diákjainkat természetesen, hogy az elsősöket, a 12-esek felvezetik az első osztályba, fog következni a kivonulás, második, harmadik, negyedik, majd a megszokott rendszerint a többi osztályok. Szeretném megköszönni, hogy ilyen sokan megjelentek tanévnyitó ünnepélyünkön, megtiszteltek jelenlétükkel, mindannyiuk számára egy boldog, sikeres tanévet kívánunk.
Áldáskérés előtt énekeljük el az Áldásoddal megyünk című énekünket. Megköszönöm a zenészeknek, hogy már első nap, első órában szolgálatba álltak, és akkor fújjon mindig hátunk mögül a szél, vetésünkre lágyan hulljon az eső, kandalunkban mindig forró legyen a varázs, és amíg újra találkozunk, hordozzon tenyerén az Isten.